megállapodtunk a képviselő úrral abban, hogy a jövőben is erősíteni fogjuk az észszerű és logikus együttműködést a két város, Gyöngyös és Eger között. Két területen kezdjük el ezt az együttműködést. Az egyik terület az a felsőoktatás, hiszen mind a két városban van főiskola. Ugye Gyöngyösen a Károly Róbert főiskola, egyébben pedig az Eszterházy Károly főiskola. A másik terület az pedig az egészségügy területe, hiszen mind a két városban, Gyöngyösen és Egerben is egyaránt van kórház. A cél olyan együttműködés kialakítása ezeken a stratégiai területeken, amely együttműködésnek mind a két fél, mind a két település, mind a két település polgárai a nyertesei. Ha megnézzük a felsőoktatás kérdéskörét, akkor az a fő célunk, hogy legyen egy erős észak-kelet-magyarországi főiskola. Helyes irány a mi elképzelésünk szerint az az, hogyha a nagyon közeli jövőben a Gyöngyösi Károly Róbert főiskola és az Egri Eszterházy Károly főiskola az egyesül és együtt végzi a jövőben a munkáját. Országos, illetve regionális szintű képzéseket tud indítani. Pedagógus képzés területén, az agrárképzés, az agrárszakember képzés területén, illetve az élelmiszerbiztonság, élelmiszertechnológia és az élelmiszeripar területén. A cél tehát az, hogy egyesüljön a Gyöngyösi Károly Róbert és az Egri Eszterházy Károly főiskola. Legyen egy erős észak-kelet-magyarországi főiskolánk. Inkább egy erős főiskola, mint sem egy gyenge lábakon álló egyetem, amelyet elfújhat akár az első szél. E tekintetben folyamatos egyeztetésben vagyunk Horváth képviselő úrral, a fenntartóval, tehát az Emberi Erőforrások Minisztériumának felsőoktatásért felelős államtitkárságával. Előre haladott tárgyalásokat folytattunk a két főiskola egyesüléséről, közös együttműködéséről a jövőben. Nyilvánvalóan ez a témakör, mind a felsőoktatás témaköre, mind pedig az egészségügy témaköre, az szóba fog kerülni a holnap kezdődő Fidesz-KDNP háromnapos kihelyezett frakciülésén, amelyik egyébként a közeli Mezőkövesden lesz, tehát ott is születnek majd ezzel kapcsolatban döntések. Amennyiben két főiskola egyesülése megtörténik, akkor azt gondolom, hogy a Szőlészeti Borászati Kutatóintézet kérdésköre is megnyugtatóan tud rendeződni. Engedjék meg, hogy ha már felsőoktatásról beszélünk, akkor szóljak arról is, hogy a közelmúltban ugye Egerváros önkormányzata és az Egri Eszterházy Károly Főiskola közösen nyújtott be egy pályázatot, egy tudáspark pályázatot, amely hamarosan eldől, hogy nyerünk ezen a pályázaton vagy sem. De nagyon fontosnak tartom, hogy itt sikeresek legyünk, és üdvözlöm, hogy megtörtént a pályázatnak a beadása, hiszen itt egy 500 millió forintos pályázatról van szó, ami 100%-os támogatási intenzitású, és amely ugye a város, az Egri Főiskola és Egri Gazdasági Társaságok együttműködését irányozza elő. Az élelmiszeripar, a megújuló energiaforrások, illetve okos informatikai megoldások területén. Ha már szóba került a főiskola ma is sajtótájékoztatón, akkor engedjék meg, hogy arról is tájékoztassam önöket, hogy az Emberi Erőforrások Miniszter az hozott egy döntést a közelmúltban, ez a döntés még, ha jól tudom, nem publikus, illetve most válik publikussá, mely szerint 8 millió forintos támogatásban részesül az Egri Eszterházy Károly Főiskola a régi optikai eszközök kiállításával kapcsolatban. Ugye a főiskola egy pályázatban be a Nemzeti Kulturális Alaphoz, és ott a miniszteri keretből érkezik majd meg hamarosan ez a 8 millió forintos pályázat. Az elmúlt évek mind a két felsőoktatási intézmény számára az útkeresés évei voltak, és talán ennek az útkeresési időszaknak közeledünk a végéhez. Olyan módon is ezt még egyszer hangsúlyoznám, hogy mind a két intézmény nyertese tud lenni ennek a folyamatnak. Mind a két településnek és a megyének a megtartó képessége is növekedni tud, és ami nagyon fontos, létre tud jönni egy olyan megyei tudásközpont, ami egyébként
a megye gazdaság fejlesztését és felsőfokú szakember képzését is tudja támogatni. Ez Heves megye gazdaság fejlesztéséhez elengedhetetlenül fontos. Ami az egészségügy területét érinti, ott se kell egyébként a nulláról kezdenünk az együttműködést, hiszen a múltban, a közeli és távolabbi múltban is nagyon szép példája volt a két intézmény együttműködésének. Az utóbbi években a területi átszervezés következtében a Gyöngyösi és az Egri Kórház más-más régióba került, így aztán a két intézmény között az együttműködés valamelyest csökkent, de fennmaradó szakmai lehetőségeket az elmúlt években is kihasználtak az intézménynek az együttműködés megvalósítására, külön megállapodása keretében a radiológia, CT, MR, angiográfia, mammográfia, ortopédia területén, ha csak egy pár példát mondjak, működött az együttműködés. Mivel a kormányzat új egészségügyi koncepciója a megyékre helyezi a hangsúlyt, a megyei központú felfogás keretében új lehetőségek nyílnak a két intézmény között, és ami az egésznek a célja, az természetesen nem más, mint hogy a beteg ellátás színvonalát tudjuk emelni, és a beteg utak kialakítását tegyük hatékonyabbá. Jövő héten ebben a megyében is összeül a Megyei Egészségügyi Egyeztető Bizottság, hogy áttekintse a megye kórházainak ellátási struktúráját, kapacitásait, működési kereteit, és az áttekintés után pedig javaslatot tesz a biztonságos betegellátás új rendszerének kialakítására. Amely területeket különösen javaslunk az együttműködés kapcsán, azok a következők. Az aktív pszichiátriai fekvőbetegellátás, az aktív ortopédiai fekvőbetegellátás, az aktív neurológiai fekvőbetegellátás, az aktív infektológiai fekvőbetegellátás, a radiológiai ellátás területe, valamint, és ez egy nagyon fontos terület, a szülészetek együttműködése, hiszen a két intézményben történik a megyében zajló szülések közel 90%-a. Azt hiszem, hogy végezetül, hogyha a felsőoktatási intézmények és a kórházak szoros együttműködése megvalósul, akkor nem csak az intézmények lesznek nyertesek, hanem az intézményekben tanulók és egész Heves megye gazdasága, végsősorban a Heves megyében élők lesznek a nyertesek ennek a folyamatnak.